Zöldellő. Egérragasztóba ragadt madarakról érkezett bejelentés több esetben is a Mályi Természetvédelmi Egyesülethez. Ezeket a szereket korábban egyszer már betiltották, most úgy tűnik mégis bármelyik boltban meg lehet őket vásárolni. Nem csak az egerekre és nem csak a kisebb testű, emlős állatokra veszélyesek azonban, hanem a madarakra is, hogyha nem beltérben, nem zárt térben használják őket. Ráadásul az így csapdába esett madarak vagy kisemlősök akár hosszú napokon át szenvedhetnek. Lehocki Krisztiánt, a Mályi Természetvédelmi Egyesület elnökét hallják. 18 hívást kaptunk az országból 10 nap alatt, 3 darab cinege került hozzánk innen az északi régióban. Mind a 3 cinege életét vesztette a kezelés során, a tollak azok összetapadnak, csak benzinnel lehet lemosni, de olyan mértékű benzinezést kell ezeken a pici állatokon végrehajtani, hogy először elkábulnak a benzingőztől, utána a bőrön át felszívódik ez a benzin, és végül is a madár pusztulását okozza. A probléma ott kezdődik, hogy a felhasználók nem megfelelően használják ezt a terméket. A termékre rá van írva, hogy zárt helyen, tehát olyan helyen kell használni ezt a terméket, ahol más élőlények ehhez nem tudnak hozzáférni, csak az elpusztítandó egér vagy egyéb rágcsáló. Én vettem egy ilyen terméket, elég apró betűvel van rajta ez, tehát nekem is szemüveget kellett vennem, hogy ezt el tudjam olvasni. Én már felvettem velük a kapcsolatot, ahol egy hölgyel beszéltem, aki elmondta, hogy igazgatói döntés. Én javasoltam nekik, hogy egy ilyen egérházat, tehát amit csak az egér tud használni, felülről nem belátható, egy olyat mellékeljenek a termék mellé, ez igazgatói döntés. Igazgatói döntés ide vagy oda, egércsapdákat nem csak egy cég forgalmaz. Egy konkrét termékkel van baj, vagy azért általánosságban is problémás lehet az, ha valaki nem zárt térben használja ezeket az egércsapdákat? Ez általános probléma, ez nem csak magyarországi probléma, ez több országban is előfordul. Hát az internetkeresőbe be kell írni, hogy egérragasztó, vagy gluet trap, és szörnyű képek fognak jönni. Több ilyen ragasztóanyag is van. Én mind a 18 esetben megkérdeztem a telefonálót, hogy melyik az a termék, amelyiket használta. Mindig ugyanazt a terméket mondták. Ez van a legjobban elterjedve Magyarországon. Minden esetben ugyanez a termék okozta a madaraknak a halálát, mert végül is majdnem minden madár elpusztult. Itt csak kis testű madarakról van szó, vagy esetleg nagyobb testű madár is volt közöttük? Egy hölgy hozott hozzánk egy kartonlapot, azt nem tudom, hogy ő használta, vagy itt az internetes felhívásunkra valahonnan beszerezte. A kartonlap be volt kenve egérragasztóval, kukorica és fekete napraforgó volt szórva a kartonlapra, amit egy cigany cinege sajnos észrevett, beleragadt. Gondolom vergődött, küzdött az életéért, ezt egy kis ragadozó karvaj észrevette, ő le akarta csapni a cinegét, ő is beleragadt, úgyhogy 2 madártetem van a ragasztóba. Mindkét madár védett, ez a cinege az 25 000 forint, a karvaj pedig 50 000 forint természetvédelmi értéket képvisel. Egy picit beszéljünk arról, mert talán nem minden hallgatónk van tisztában azzal, hogy pontosan hogy működik ez az egércsapda. Tehát, hogyha egércsapdáról beszélünk, akkor sokaknak még mindig az a módszer jut az eszébe, hogy ugye dió vagy féldió, és egy üveg, és akkor azt ott kilöki az egér, majd ráhuppan az üveg, és ott marad. De ugye itt egy boltban kapható késztermékről van szó, vagy mondjuk egy ragasztóról, amit rákerünk egy lapra. Hogyan működik? Tehát maga az illatanyag csábítja oda az egeret, vagy a madarat, vagy pedig az, amit rászórunk? Ez a termék ez úgy kerül forgalomba, talán a fokrémhez tudnám hasonlítani. Tehát egy kartondobozban egy tubus, ezt a felhasználó megveszi, és a leírás szerint egy akármilyen kartonlapra, amit ő otthon talál, kikeni. Ebben a termékben, én, ha jól tudom, már nincsen méreganyag. Tehát ez csak maga egy sima ragasztó, enyvnek megfelelő szintetikus anyagról van szó. A felhasználó, amit otthon talál, sajtot, diót, napraforgót, egyéb csalianyagokat ebbe beleszórja saját meglátása szerint, és kiteszi. Jön az egér, ugye beleragad, megpróbál lenni a kitett csalianyagból, de hát utána már mozdulni nem tud, napokig szenved benne, ha szerencséje van, akkor már nem tud élelmet találni, tehát úgy ragad bele, hogy nincs benne élelem, vagy messze van tőle az az élelem, ami ki lett téve ebbe a ragacsba, akkor pár nap alatt elpusztul.
Ha ott a közelében van még egy-két élelem, ugye az állatok olyanok, hogy az utolsó pillanatig küzdenek, akkor ő még beleragadva is fog enni, és akkor nem pár nap alatt pusztul el, hanem akár 8-10-15 nap alatt. Tehát ez egérre nézve is állatkínzást jelent. Tehát gerinces állatot így módon megkínozni nem lehet a törvények szerint. És akkor ezt nézzük még egyszer. Tehát ugye ez valóban, ahogy elmondta, ez abszolút nem egy humánus módja annak, hogy védekezzünk az egerek ellen. De ezt ugye, hogyha bent, egy zárt térben, tehát pincében, házban, kamrában, bárhol használjuk, az csak az egerekre, illetve hát akkor akár mondjuk kismacskára, bármilyenre is veszélyes lehet, tehát kisebb testű, gyengébb, akár emlős állatokra is veszélyes lehet. De hogy kerülnek ki ezek olyan környezetbe, ahol madarakkal találkozhatnak? Ez úgy kerül ki, hogy a felhasználó nem olvassa el a terméknek a leírását, illetve nagyon sok helyen tartanak ugye baromfiudvart, galambokat tartanak, és hát ugye a galambok nem a házban élnek, vagy nem a pincében élnek, hanem kint élnek röbdében. Na most a galambokat a patkány ezt szépen le tudja ölni. Valaki megveszi ezt az egérragasztót, mert ez egy patkányt is megfog, körbekenni a galambducot, bízva abba, hogyha majd jön a patkány, akkor abba szépen beleragad. Csak az a probléma, hogy ezt a cinege is látja a fa tetejéről. Beleszáll a ragasztóba, a cinegét észreveszi a karvaj, az is beletapad a ragasztóba, ha egér tapad bele, akkor jön mondjuk egy védett sikló, az is beletapad a ragasztóba, a siklót meg akarja enni egy sündisznó, az is beleragad. Vagy a háznál tartott állatokról, amit mondott éppen kismacska. Mert ugye kíváncsi, hogy az egér mit csinálott. Tehát internet tele van ragasztóba ragadt macskás képekkel. Azt mondta, hogy ez egy nagyon elterjedt megoldás. Mit lehetne tenni? Először is, mielőtt még erre rátérnénk, mennyire elterjedt? Tehát milyen gyakran használják ezt a terméket? Hát ezt így pontosan nem tudom megmondani. Én itt utána jártam, illetve beszéltem már több szervezettel. Van a Nagy Magyar Madártani Természetvédelmi Egyesület, ők már foglalkoztak ezzel a dologgal. Náluk van egy cikk, hogy 2005-ben ezek a termékek elvileg visszalettek vonva. Tehát ezt a terméket elvileg nem lehetne használni. Ezt kérdőjelen mondom, mert lehet, hogy azóta változott a gyártás technológia. Használják az emberek. Én bementem itt az egyik hipermarketbe Miskolcon, és ahol a patkánymérgek, illetve a többi írtószer van, zömivel ugyanez az egérragasztó termék vásárolható. Bementem a községünkben lévő boltba, ott is mindenhol megvásárolható. Ugyanakkor ez mégiscsak egy veszélyes termék, olyan szempontból mindenképpen, hogy ez valóban nem humánus védekezés. Tudunk-e esetleg olyan tippeket adni a hallgatóknak, ha van most a rádió mellett olyas valaki, aki még használ ilyen terméket, hogy mivel tudná ezt kiváltani, mivel tudná ezt helyettesíteni? Hát ha a leghumánusabbat nézzük, akkor az élvefogó csapdákat szeretném ajánlani. Ezek egy ilyen kis rácsos dobozkát jelentenek, hasonló, mint amit a őseink használtak, a halfogó varsa, tehát bemegy az egér is, a kiutat már nem találja meg. Ebben élve marad az állat, kering, forog, ezt az élvefogó csapdát utána ki lehet vinni, és egy olyan helyen elengedni azt az állatot, ahol nekünk már kárt nem tud okozni. Ha ez nem megoldható, mert ugye van, aki fél az egértől, akkor pedig vannak azok a egérfogó szerkezetek, vagy egércsapó szerkezetek, amelyik lényegében egy tized másodperc alatt végez az állattal, nem okozva neki 8-10 napos szenvedést a ragacsban. Ilyen például a hagyományos egérfogó is, ugye, ha jól gondolom. Igen. Ami ugyancsak szintén bárhol megvásárolható. No, viszont hogyha valaki mondjuk nem helyez ki ilyen egér ragasztós kartonpapírt, de lát valahol ilyet, vagy lát olyan madarat, ami esetleg beleragadt, egy nagyobb testű, kisebb testű, hova fordulhat, vagy kitől kérhet segítséget, vagy egyáltalán mit csináljon? Felhívhat minket is, vagy ha tud egyéb olyan szervezetet, akik sérült madarakkal foglalkoznak, akkor őket is érdemes felhívni. Ha nincs ilyen a közelben, akkor pedig a területileg illetékes nemzeti parknak kell ezt jelezni, hiszen védett állatokról van szó. Úgy is jelenteni kell, ott a természetvédelmi őr el fog jönni a ragasztós madárért, elvisz, és remélhetőleg, ha nagyobb testű, mert kis testű madarakat lényegében nem lehet megmenteni, tehát ilyen rigótól fölfelé, rigó kategóriától fölfelé még menthetőek a madarak is nagyobbak. Aztán, hogy mivel jön ki ez a tollából, hogy benzinnel, vagy parafinolajjal, vagy egyéb anyaggal, az
az kérdéses. Mi nem tudtuk kiszedni. Tehát cinegéből kiszedni a ragasztót nem lehet. Körülbelül 10-szeresen kell hígítani. Tehát, hogyha egy kis cinegén van egy fél deci ragasztó beletapadva a tollába, akkor annak a 10-szeres mennyiségű benzinnel lehet hígítani, de addigra már a tollak is eltűnnek, lényegében szétmarja a benzin, illetve a madár is elpusztul közben. Én remélem, hogy minél többen hallják ezt, vagy hallották ezt a beszélgetést olyanok, akik még használnak ilyen szert, és ezután nem fognak, és önöknek is kevesebb dolguk lesz, illetve kevesebbszer kell ilyen madarakon segíteniük. Lehocki Krisztiánt hallották, a Mályi Természetvédelmi Egyesület állomásvezetőjét. Köszönöm szépen a beszélgetést.